Városligetben több föld alatti és föld több szintén titkos állat van. Föld alattiakra sajnos feltárni még nem tudtuk. Ez igen drága mohaság, de valamicskét a föld szinténből igen. Tehát ez egy titkos állat, hogy mindig elmondani kell. Gondolom, polaknak minden kézlekedtek. Kívánok jó benyomásokat, témadallat önre a harmadik szobában. Kérem egyenként és előre. Na gyere! Csak utána. Tehát, ahogy említettem, ez a titkos állat szisztémának az egyik része. Benne lépcsők fel a második emeletre, le a pincébe, le az alagútba. Az alagút, ahhoz a templomhoz vezetett, 300 méterre van innen, tőle pedig voltak az elgazodások délre 5 kilométerre találtunk egy feliratot, a másik északnak 10 kilométerre. Tehát valahol lehet eredszerni a titkos állat szisztémába, észrevétlenül felkerülni a második emeletre, hallgatózni, azt szegény pillanat azt, hogy csodálkozott. Hogyan? Bécsben harmadnapra megtudták azt, amit itt a hálószobában mondott a férjének. Hát úgy, hogy valaki oda került, hallgatózott, és adta a prótót, ahova kellett, vagy nem kellett. Azon kívül egy őr lehetett ottan gazdája, nyugodtan itt volt a szobában, semmiről sem volt, viszont hogy a életveszély fenyegette, szinte sehonnan előkerült az az őr, akár élete árán megvédte gazdája életét. Kérem, tessék követni. Itt látható ez a csodakémény, eredetileg az egész várkastélyt egyetlen egy kályha fűtötte. Lent a pincében volt egy nagy kályha. Akkor jön megrakták tűzzel, akkor ezen a részén jött fel a forró levegő, a falakba és a padlóba került. Ott találtunk ilyen járatokat. Cirkulálva ezekben a járatokban a falak felmelegedtek, és a várban meleg volt. Hát ez egy viszonylagos meleg. A mai ember erre azt mondja, hideg van. Viszont abban az időszakban az emberek immunrendszerű sokkal hatásosabban működött, másképp táplálkoztak, másképp öltözködtek, tehát ez a meleg elegendő volt. Úgy gondoljuk, hogy kb. 13-14, talán 15 fok lehetett. A második részét egész másnak használták. Ez volt a lift. Ide az oldalsó ajtóból hozták be a buzát, gödrökkel fel a padlásra, szélen terítették, mivel lőrisek vannak a peremén, húzatót a buzat megszáradt. De a legjobb, hogy vége volt. Ha a falut rablótámadást érte, akkor legelőször az élelmiszert, meg a fiatal lányokat vitték. Hát, mert a legnagyobb deficit volt ebben a faluban. Innen semmi sem tudtak elvinni. Ez a várkastély jó védve volt, és egy olyan rablótámadás után a falu népe tudta, honnan kell vinni a buzátvetésre, a pincéből pedig vitték a krumplit meg a káposztát. Tehát ide voltak az éjhaláltól legalább kisebb időre. Kérem, tessék követni. Ebben a esetben minden úgy maradt, hogy a 15. században volt. Ez az eredeti padlója. Ilyen padló volt, ahogy az első, ugye a második emeleten is. Falak 15. századbéliek, vastagságú 1-22 méteres. Kőből faragott lépcső, 15. század, a második kőráma, amit voltak olyan kedvesek a katonák, meghagytak, és fent egy kőgarnizs. Hát a kőgarnizsnak nem volt praktikai jelentősége, inkább egy interjú darab a 16. századból. Kérem, tessék követni. Ezeket a lépcsőkő nemessorok sose közlekedtek, mert hogyha egy mester, egy nemessornak csinál egy ilyen lépcsőt, akkor egész biztos, hogy mind a két keze itt marad örökre, persze elkülönítve a testétől. Ez már a szovjet hadsereg csinálta a szovjet csizma részére, ami két oldalt patárva volt. Kérem, tessék követni. Ebben a helységben látható ennek a várkastélynak az átalakítási szakaszai fent, az új tető, amit már mi csináltunk. A régi tetőszerkezet egész másképp nézett ki. Ilyen hatalmas nagy, 14 méterrel 80 röntgőbe volt összeállítva, ami ott állt 350 talán 400 évig is,
még 3-szor annyit állhatott volna. Néhány nyert épségben van, és mikor gyémánt fűrésszel próbáltak vágni, akkor a fűrész azt nem vágta, egyszerűen csak elégett. A balta elé van tőle, a készállt a szeged, csak 3 mm-re bele tudtunk venni. Ugyanakkor Tutvának volt egy halálos ellensége, márpedig a víz. Mivel több mint 20 évig nem volt karbantartás, a szél a cseretet lefújta, az eső és a hó megcsinálta magáét, akkor összedőlt. Tehát 2001-ben, mikor ide érkeztünk, akkor hatalmas nagy torvaszok voltak itt, ami célra szedni sokkal nehezebb volt, mint egy új tetőszerkezetet csinálni. Azon a helyen látható a kazettás mennyezetnek a helye, amit a Sümbol család 1750-ben lebontatott és boltíversel változtatta. Most több szakember vitatkozik, hogyan kéne ezt visszacsinálni. Például az ukrán műemlékvédelem azt mondják, hogy csináljuk vissza a boltívet úgy, ahogy volt. Magyarországi szakemberek azt mondják, hogy a boltívet szereljük le, és tegyük vissza a kazettás mennyezetet. Tehát a dolog minden Rákóczi vágban. A legérdekesebb ajánlatot az osztrák szakemberektől kaptuk. Többkérdek megnézték, azt mondják, hogy nem kell csinálni semmit. Mert kell tisztítani, bekonzerválni, fel egy dupla üveglapot, és mindent vagyunk úgy, ahogy volt. Azt mondják az osztrákok, hogy minket nem nagyon érdekel a tisztára messzebb falaitok, ami alatt el van tüntetve az egész történet. Inkább az eredetében gyönyörködünk, ami egyetlen egy gram cémet nélkül volt megcsinálva. 15. században cémet nem volt, tehát a falakat csinálták homokkal, tükbejással, mészet és még valamivel, amiről még nem beszélünk. 16. századbeli vakolat, 17. századbeli vakolat. Tehát hogy lesz, ezt majd ennek a szobának a praktikai felhasználása fogja vitálni. Mi azt szeretnénk, hogy itt egy kamaramuzsikálásra alkalmas koncertterem legyen, és esküvői fedésekre is. Gondolaték szerint az az esküvő, ami itt lesz bejelentve, nem akármilyen lesz. Hogy miért? Arról később beszélünk. Tessék követni. Tehát halakott képek vannak, az emberek megvásárolják ezeket a képeket, az abból befolyó összegből sikerül építőanyagot vásárolunk, és úgy folytatódik ennek a várkastélynek a helyreállítása. Hát ez úgy kezdődik, úgy folytatódik is. Jelenleg egy munkácsi festő egyesületnek, a Paritas Spectrumnek látható a kiállítása. Ezek a festőművészek évente 2-3-szor csinálnak olyan tárlatokat, az eladott képeknek az összegéből az egyik részét átadják ennek a várkastélynek a helyreállítására. Kérem, tessék követni. Itt látható annak a titkosságára a szisztémának a folytatása, amit önök egészen szerencsésen ki is próbáltak az első emeletet. Ide vezetek fel azok a lépcsők. Na most merre vezet ez a szisztéma? Abba az irányba még nem tudjuk, még nem sikerült feltárni. Viszont ebbe az irányba ide vezet. Kérem, tessék követni. Itt is látod, hogy egy kiárat. Itt is egy titkos ajtó lehetett, mondjuk egy ruhásszekrény, amiknek nem volt hátsó része. De mert csak úgy belement, azt előkerült, vagy 10 km innen. Persze, hogyha nem találkozott ott egy alelbárdos hölgyel, akkor már se jött ki onnan, akkor már megérkezett. Kérem, tessék követni. Ez a szoba várkastély dicsősége és büszkesége. Több magyar könyv leírása szerint ez a Zrínyi Ilona hálószobája, ahol 1682-ben, január 8-án először kopogott be Gróf Tököli Imre. Lehet, hogy annak a találkozásnak volt valamilyen politikai háttere, lehet, hogy volt. De amikor Imrédet elépett, mikor meglátta azt a gyönyörű szép asszony, szépségéről a mai napig legendák Huszának erre felé, akkor nem két hadvezér, hanem egy férfi és egy nő találkozott itt el. És azok a forró szerelmi valomások, amik itt hangzottak el, igen komolyak lettek, hiszen hamarosan megtartották a menyegzőt a Munkási váron.
Utána jött a szomorú sors. Imre fogságba került Törökországban, Ilona vételmunkácsi várat, utána ő is követte férj számüzetésben, ahol meg is halt 1703-ban. Mai napon a kassai Szent Erzsébet dom kriptában eltemetve, Imre pedig Kismárkon nyugszik. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy egyáltalán ez a szoba megmaradt. Semmi eset se volt. És a legfőbb vágyunk, hogy felújítjuk, és azoknak a fiatal pároknak, akik már esküvői tartanak nálunk lent a múzeumban, szimbolikusan kisebb időre átadjuk. Ezzel az a szándékunk, hogy annak a nagyasszonynak az emlékezetét megtartjuk. Utána gondolunk arra is, hogy az a fiatal pár, amik majd elhagyja ezt a helyiséget, legalább a tudat alattiakban, legalább kisebbeket, de nagy fogalmakból visz magával. Hát olyan, mint a valódi szeretet, hűség, emberszeretet, hazaszeretet. Lehet, hogy ezeknek a szavaknak ma nincs is jelentőségük, de gondolom egyetértenek velünk abban, hogy e fogalmak nélkül az emberiség jövő igen szomorú lesz. És ez a legfőbb vágyom. Ezzel be is mutatom ezt a Várkosti. Nagyon örültem, hogy meglátogattak bennünket, szépen köszönöm figyelmüket, és a mielőbbi viszontlátásra.